hiányod olyan súly, amit nem lehet letenni. Van egy pont, amikor az ember nem találja a levegőt, amikor a mellkasból nem csak a sírás tör neki, hanem valami ennél mélyebb. Az a tiltakozás, amit nem lehet kimondani, csak érezni, hogy ennek nem így kellett volna lennie. Mert te nem egy történet voltál az életünkben. Te maga az élet voltál. Az a hang, amihez igazodtunk, az a jelenlét, ami megtartott. Az a makacság, amire haragudtunk, és az a jóság, amiért mindig visszataláltunk hozzád. Hiába múltak el évek, hiába változtunk, hiába voltak jobbak és rosszabbak a napok. Valahol mindannyian ugyanoda tértünk vissza. Hozzád. Mert a te létezésed volt az, amit biztosnak hittünk, amihez lehetett mérni a világot. És most nincs. Ez az a csend, amitől összeroppan az ember. Ez az a fajta hiány, ami elsőre elviselhetetlen, másodszorra felfoghatatlan, harmadszorra pedig olyan mélyre ül, hogy onnan nem mozdul többé. Vannak dolgok, amiket csak az ért, aki veszített már el valakit, akit nem lehet pótolni. Az a tehetetlen düh, hogy képtelenek voltunk vigyázni téged. Az a visszhangzó kérdés, amit nem mondunk ki hangosan. Miért most? Miért így? Miért tőled vett el az idő többet, mint amennyit kellett volna? És közben ott vannak azok a képek, amiket nem tudunk elengedni. Egy mosoly, amit 1000 közül is felismernénk. Egy hang, ami megnyugtatott. Egy tekintet, amiben minden kimondatlan szeretet ott volt. És azok a pillanatok, amikről azt hittük, hogy lesz még belőlük elég. Most meg már egy sincs. És bármennyire szeretnénk okosabban, higgadtabban, nem megy, mert aki fontos volt, annak a hiánya nem szépen, nem csendesen jelenik meg, hanem úgy, mint egy hirtelen sötétben maradt szoba, amiben percekig, órákig, napokig csak tapogatódzik az ember, mert nem találja a kapcsolót. Te voltál a fény, és most sötét lett. De mégis, valahogy mégis világítasz. A bennünk hagyott mondataidban, a gesztusainkban, amiket tőled tanultunk. A szeretetben, amit nem lehet elvenni. A hibáinkban, amiket te nevettél ki először. A döntéseinkben, amiket miattad hozunk, még most is. És azokban, akik itt állnak most érted, akiknek a szíve szilánkosra tört a veszteségtől, akik még mindig reflexből fordulnának feléd, ha belépne valaki az ajtón, akik még most is elhiszik néha, hogy csak alszol, hogy mindjárt megmozdulsz, hogy felnézel és azt mondod, itt vagyok. De nem mondod. És ez az a felismerés, amitől mindannyian széthullunk egy kicsit. Mégis meg kell tenni azt, amire senki sincs felkészülve. Elengedni azt, akit szeretünk. De ez az elengedés nem felejtés, nem továbblépés, nem új élet. Ez az elengedés egy csendes ígéret. Őrzünk, vigyázunk arra, ami belőled marad bennünk. Továbbadjuk azt, amit tőled kaptunk, és viszünk magunkkal téged mindaddig, amíg egyszer újra találkozunk. Most menned kell, most már pihensz. Mi pedig itt állunk, megremegve, szétzilálva, de szeretve. És ebben a szeretetben vagy most is élő, és ebben maradsz.
örökre. Sötét felhők gyűlnek, azt hittem sosem múlnak, de a nap mégis átsütött. Apa, te mindig itt voltál velünk. Most hirtelen minden más. Egy szívszorító, fájdalmas búcsúzás. Apa, kérlek, ne menj el, még szükségünk van rád. Apa, kérlek, ne menj el, szeretünk nagyon-nagyon. Emlékszem a régi szép napokra, amikor együtt nevettünk. Most csak a félelem maradt, és a könnyek patakokban folynak. Most hirtelen minden más. Egy szívszorító, fájdalmas búcsúzás. Apa, kérlek, ne menj